Sok szeretettel üdvözöllek, engem Északi Emőnek hívnak, és a Pure Leverage nevű cég online lehetőséget fogom bemutatni neked. Pure azt jelenti, hogy ez szennyeződésmentes tisztaság, a leverage az pedig a befolyásolás. Tehát, mint a cég neve is mutatja, itt egy olyan lehetőségről van szó, amelyben nem férnek bele a nem teljesen tiszta ügyletek, tehát csak is akkor fogadjuk el bárki pénzét, hogyha valami értéket is tudunk adni cserébe. Az első kérdés, hogy szükséged van-e online jelenlétre. Erről megvan a véleményem, de mivel kevés az időnk, ezért csak egyetlen egy nézőpontot szeretnék megvilágítani. Én a home business területén dolgozom. Ezt magyarul nagyjából úgy fordítják, hogy az otthoni munka területén. Rólam azt érdemes tudnod, hogy ha felveszem a telefont, 10-ből 8 ember igent fog mondani, de ezt a munkatársaim 95%-a nem tudja megcsinálni. Nagyon sok ember keres otthoni munka lehetőséget, és én úgy gondolom, hogy ez csak őszintén működik, és mindenkinek el szoktam mondani, mert óriási igény van az online-ra, hogy ennek a megtanulása idő, és addig is, amíg ezt megtanulja, én nagyon gyorsan meg tudom tanítani telefonálni 1 órán belül, és akár másnap már pénzt is kereshet. A legtöbb ember erre úgy reagál, hogy nem akar telefonálni, és ez miatt nagyon sokan elmentek, belekezdtek egy olyan lehetőségbe, ahol azt mondták neki, hogy elég vlogolni naponta egyet, például, és amikor itt nem lettek milliómosok, nem azt a rendszert hibáztatták, illetve nem azokat, akik ezt ígérték nekik, hanem ezt az egész szakmát, és ezért elvesztették azt a lehetőséget, hogy valóban elindulhassanak az anyagi szabadság felé. Ezért 2015-ben én úgy döntöttem, hogy hozni fogok a barátaimmal egy olyan lehetőséget, hogy ki tudjam szolgálni az igényeket. Ezért választottuk ki a Pure Leverage nevű céget, mert úgy gondoltuk, hogy árérték arányban ők vannak a legjobban rendben, és ők képviselik leginkább azt a dolgot, amire itthon is szükség van. Ha csak az alapítóját nézzük, a Ferraris csávót, ennek megvan a története, hogy miért hívjuk így, egyszer majd elmesélem neked. 17 éve folytat sikeresen online marketinget. Az ő cége a GVO, amely ehhez kapcsolódó eszközöket forgalmaz, és nem csak forgalmazza ezeket az eszközöket, hanem Pure Leverage-en keresztül meg is tanítja a használatukat. Nos, ezek után, hogy kissé hitelesebb legyen, amit mondok, miért is hallgass rám? Nagyon egyszerű. Az első héten a cégnél bekerültem a top listába, a második héten már világszinten a harmadik voltam. A legtöbbet teljesítő munkatársak közül. Tehát láthatod, hogy pénzt keresni vagyok itt, nem az észt osztani. Nekem az a lényeg, hogy a családomnak meglegyen minden, illetve ha munkatársunk leszel és a csapatunkhoz csatlakozol, akkor te is ugyanezeket az eredményeket el tud érni. Nos, akkor nézzük meg azt, hogy mit mond a Pure Leverage, hogy mire van szükséged ahhoz, hogy egy sikeres online marketinget csinálj, akár a saját üzletedre, akár arra az üzletre, amit fel fogok majd vezetni neked. Először is szükséged van egy szakértői blogra. Tehát nagyon sokan kezdtek el blogolni az elmúlt időszakban Magyarországon. Nincs is ezzel semmi probléma, mert internetes jelenlétre szükség van, és manapság az internetes jelenlét, tehát a weblap jelenlét azt jelenti, hogy muszáj blogodnak is lenni, mert a kereső motorok akkor előrébb sorolnak a Google-be, illetve minden más helyen. A mi szakértői blogunkban van egy úgynevezett beépített turbo forgalomgenerátor. Ez pluszba azt szolgálja, hogy te minél előrébb kerüljél a keresői listákba. Ezeknek a blogrendszereknek az ára általában $25, mi is egy ehhez hasonló árat határoztunk meg. Na most, ha elkezdesz online tevékenységekkel foglalkozni, akkor a következő lépésed az lesz, hogyha megvan a webes jelenléted, hogy szeretnék kommunikálni a partnereiddel, szeretnék kommunikálni a jelöltjeiddel. Ezért szükséged van egy autoresponderre. Nem kell keresgélned, mert a cégünk ezt is adja. Tehát rendelkezünk autoresponderrel, és ha azt gondolnád, hogy bármilyen gagyit is rád akarunk sózni, akkor nézd meg ennek az autorespondernek a megítélését. Az Aweber az egyik leghíresebb autoresponder szolgáltatás a világon, bal oldalon látod, és jobb oldalon a Pure Leverage-nek az autoresponderét. Gyakorlatilag azt látod, hogy ugyanez a szolgáltatás nálunk a fele áron van. Tehát magába ezért is megérni a szolgáltatásunk az árát, főleg, hogy ez nem külön $25, hanem hozzátartozik a blogrendszerhez. Tehát, hogyha a blogodra valaki feliratkozik, akkor egy nagyon nagy tudású autoresponderrel el tudsz kezdeni kommunikálni vele. Na most, ha te egyszer elkezdesz kommunikálni a jelöltjeiddel, akkor szeretnéd a tétet egy kicsit emelni, ezért szükséged lesz egy elfogó oldali rendszerre. Tehát ezek apró kis csinos ábrák, ahol meg tudja adni az e-mail címét, esetleg néhány adatát, és onnétól kezdve tudsz vele kommunikálni. Nyilvánvalóan adsz hozzá neki valamit, de most ennek a részleteiben nem menjünk bele. Gyakorlatilag, amit most itt elmondtam neked, körülbelül az a sorrend, ahogy egy ember Magyarországon el szokott indulni az online marketingbe. Na most, az a kérdés, hogy van-e még valamire szükséged,
hogy az online jelenléted sikeres legyen. Igen, van, és pedig úgy hívják ezt, hogy videokonferencia terem. Már csak azért is szükséged van rá, mert a mi termünket akár videó ügyfélszolgálatként is használhatod, iszonyatosan sok funkciója van, tehát ez egy nagyon nagy tudású videokonferencia terem. Magyarországon is ismerik ezt a termet, ez a Meetchipnek a terme, hogyha neked mond így valamit. Nagyon sokan használják, csak nem tudják azt, hogy a mi cégünk forgalmazza ezt. Jó, tehát adunk egy videokonferencia termet neked is. Van-e szükséged még valamire? Azt mondom, hogy igen, van. Videó e-mailre. A videó e-mail rendszerünk az olyan, hogy közvetlenül elküldheted a videót a jelölted vagy a munkatársad e-mail címére, vagy beágyazhatod akár a blogodba is. És a videó az egy olyan eszköz, amit feltétlenül használnod kell. Ugyanis elképzelhető, hogy világszintű üzletet építesz, és mondjuk Szingapúrban van egy munkatársad. Egyszerűen elmondod azt, amit akarsz, videóra rögzíted, és onnétól kezdve nem kell mindenkinek külön-külön elmondani, hanem amikor ő ráér, lehet, hogy te éppen alszol, megnézi a videódat, és onnétól kezdve a benne lévő adatokat tudja használni. Na most azt gondolhatnád, hogy teljes a kép, igaz? Azonban van még valamire szükséged. Ezt úgy hívják, hogy Elite Coaching, tehát egy elit képzési rendszer, és igazából, hogyha vannak nagyszerű eszközeid, az önmagában nem elég. Nagyon sok szolgáltató ad neked nagyszerű eszközöket, azonban ezeket az eszközöket használni is tudni kell. Technikailag is meg kell tanulnod használni őket, de azt is meg kell tanulnod, hogy hogyan kommunikálj velük. Például, hogy mit írj a blogodba ahhoz, hogy az ajánlatod vonzó legyen mások számára. Az Elite Coaching programba olyanok tanítanak téged, akik legalább $20,000 keresnek havonta online marketingből. Na most, miben különbözik ez az Elite Coaching program minden mástól? Ez abban különbözik, hogy ez pontosan azokat a termékeket tanítja meg neked, amit használni fogsz. Ha megvan az eszközsorod, megvan az, hogy hogyan használd, miként kommunikálj, innétől kezdve lehet sikeres az online jelenléted, bármilyen tevékenység kapcsán is. Nos, nézzük meg azt, hogy mit kapsz, miről is volt szó eddig. Itt ezen az ábrán láthatod. Nem részletezem újra, csak azt mondom, hogy maga az autoresponder megéri a $25, és maga a képzés is önmagában megéri a $25, azonban mindazt, amit eddig felsoroltam neked, megkapod havi $24.95. És akkor itt a nagy kérdés, hogy tovább is van mondjam még, és most fogunk áttérni az üzleti részre. Ha üzletként kezeled ezt a dolgot, akkor a cég 100% jutalékot fizet neked. Elmondom, hogy hogyan. Az első hónapban bárki után, akit csatlakoztatsz, megkapod a 100%-át a havidíjának, tehát a $24.95. Tehát a 100%-ot a cég ebből egy fillért sem tesz el. Nyilvánvalóan, hogyha a 100%-ot kifizeti, akkor a mélységből nem tudná pénzt keresni, ezért a második hónapban egy kicsit másképp fizet. Ott is 100%-ot fog fizetni, de egy kicsit másképp. És hadd hangsúlyozzam ki azt, hogy mekkora erő van abban, hogy a 100%-ot megkapod, ugyanis, hogyha belekezdesz egy üzleti vállalkozásba, akkor az első hónapban legtöbb esetben csak magadra számíthatsz, tehát hogyha itt oda teszed magad, akkor hirtelen elég sok pénzt kereshetsz. Aztán a második hónapban már lehetnek munkatársaid, elkezdenek dolgozni, és onnétól kaphatsz az ő jutalékaikból is pénzt, méghozzá a következő módon. A második hónaptól az általad beléptetett személyek vagy vállalkozások havidíjának csak a felét kapod. Tehát nem $25, hanem annak a felét. Tehát mindenki után kapsz kb. $12.50. Viszont minden olyan munkatársad után, aki dolgozik, megkapod a jövedelmének a felét. Így fizet 100%-ot a cég a második hónaptól, és ez gyakorlatilag egy végtelen mélységi jutalék. Ennyire egyszerű a marketing terv, gyakorlatilag 2 perc alatt mindenki meg szokta érteni. Tehát miért kapsz végtelen mélységből jutalékot? Tehát azt mondtuk, hogy úgy keresel pénzt a második hónaptól, hogy megkapod az általad beléptetett személyek vagy cégek havi díjának, tehát a $25 a felét. És plusz még azt az 50%-ot, amit ők keresnek. Az ő keresetük pedig úgy tevődik össze, hogy az ő közvetlen munkatársainak a jövedelmének az 50%-a, és így mehetnénk le, de itt 3 személyen nagyon könnyen meg lehet érteni. Tehát arról van szó, hogy mondjuk itt vagy te csatlakoztattad Sárát, ő csatlakoztatta Pistát, és a saját jövedelmetek $1000 lenne. Tehát annyi személyt vagy céget csatlakoztatatok a rendszerbe felhasználóként vagy munkatársként, hogy azoknak a havidíjai után $1000 kapnátok havonta. Azonban Sára kapja még Pistának a jövedelmének a felét is, ami azt jelenti,
hogy a Pista 1000 dollárjának megkapja a felét, tehát jobb oldalon látod, Sára valójában nem 1000 dollárt keres, hanem plusz 500 dollárt, azaz 1500 dollárt. Te pedig megkapod Sára jövedelmének a felét, tehát hogyha ő 1500 dollárt keresett, akkor 1500-nak a fele 750, tehát te valójában nem 1000 dollárt kerestél, hanem 1750 dollárt. Nyilvánvalóan ahhoz, hogy a cég ki tudja fizetni a 25 dollárokat 100%-ban, a viszont eladóitól fog kérni egy üzleti díjat, mert ő ebből él. Tehát, hogyha te az üzletet is akarod, a termék használat felett, tehát az a 25 dollár, még havonta 19 dollár 97 centet kér tőled a cég, ő ebből él. Tehát, ha neked 1000 felhasználód lesz, akkor is kifizeti neked mindenki utána 25 dollárt, és tőled akkor is csak körülbelül 20 dollárt fog kérni. Tehát te keresel 25 000 dollárt, a cég meg ezután 20 dollárt. Nézzük meg néhány előnyét a cégnek. Tehát maga a termék az bárki által megfizethető. És ezek nem bevezetésre váró termékek, ezek évek óta mennek, például a videokonferencia terem már 7 évvel ezelőtt is létezett, tehát kipróbálták, teljesen a tevékenységedre szabható, tehát ha van neked egy üzleted, akkor arra is használhatod. Üzletként nagyon olcsó, tehát pont ez a 25 dollár, amivel el lehet indulni, az egy olyan inger küszöbű alatti ár, hogy ezt tömegek is megengedhetik maguknak. Azonnali passzív jövedelmet hoz, tehát tudom én azt, hogy ha ebben a hónapban ennyit dolgoztam, az első hónapban, akkor a következő hónapban ugyanazon a napon mennyit fogok keresni. És akkor még nem is beszéltünk a mélységi jutalékról. És ez a Win is the low-rate gondolkodás, ami nekem nagyon tetszik, tehát ezek a srácok gyakorlatilag mindenből pénzt csinálnak, amihez hozzáérnek. És itt van egy 100%-os visszafizetési garancia, ami azt jelenti, hogy az első 30 napban meggondolhatod magad és visszakérheted a pénzt. Tehát ez egy kockázatmentes tevékenység, mind a termékek szempontjából, mind az üzlet szempontjából. Egyébként heti kifizetés van, vagy a saját számládra, vagy igényelheted a cég saját bankkártyáját. Amit mi tudunk neked adni, egy magyar támogatói oldal, tehát minden termékhez csináljuk a videósegédleteket, ezek nagyon professzionális anyagok, már jelenleg is több 10 000 forint értékben vannak feltöltve anyagok, tehát gyakorlatilag velünk csak nyerhetsz, hiszen ezeket az oktatóanyagokat máshol nagyon kemény pénzekért vehetnéd csak meg. Kell még egy kicsit erről beszélnem, mert az emberek fejében az él, hogy az elsők között kell lenni egy üzletben. Na most, hogyha megnézed a nézettségét még ennek az üzletnek, Magyarországon 0,5%, tehát nagyon-nagyon a kezdetén vagyunk, és mivel az emberek azt gondolják, hogy ilyenkor kell csatlakoznunk, most van egy hullám, tehát mondhatom azt, hogy egy piaci helyzet van, hogyha ügyes vagy, akkor most tudsz szakítani. A következő lépésed az lenne, hogy fogsz egy Master vagy Visa kártyát, és kifizeted a 25 dollárt. A második lépés az lenne, hogy kezd el tanulni a rendszert, és alkalmazd a tanultakat a saját üzleted felvirágoztatására, vagy hogyha ebből akarsz pénzt keresni, akkor is kezd el tanulni a rendszert, és hívd meg mindenkit, akit tudsz az előadásainkra, mert szeretnénk eladni helyetted ezt a dolgot. Én nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattál, és csak egyet tudok neked mondani, 2015 a Win is the low-rate éve, úgyhogy Win is the low-rate.